szó. Elnök úr, államtitkár úr, tisztelt ház! Hát nem új keletűek a kérdéseim. 31-es, 33-as útról kérdezem államtitkár úrral, hogy 2012-ben milyen volumenű munkákat fognak elvégezni. Az ominózus Füzesabonyi körforgalomtól Egerig, azon belül Füzesabonytól Maklárig. Fél évvel ezelőtt bejelentette a kormánypárt, illetve a tárca képviselői, hogy idén elkezdődik. Most a múlt héten bejelentették, hogy mégsem fog elkezdődni rövidesen. A Gyöngyösi nyugati elkerülő útnál milyen biztató szavakat tud mondani államtitkár úr, és valójában az előző ciklusban 85 km út felújítására került sor, most csupán 60-65 van napirenden, és én csak betervezett utakról beszélek, az Eger-Egerszalókról, Egerszalók-Verpelét, Kisnána-Verpelét, a Hármas út és Abasár közötti szakasz, Verpelét és Sirok, Balaton községi út, 60 Heréd Nagykökényes, Sejb-Gyöngyöspata. Szeretnénk kérni, hogy megnyugtató válaszokat mondjon államtitkár úr. Így tudjuk jól, hogy az utak felújításánál van egy folyamat, amit be kell tartani. Hol tartanak ezek az előkészítések? Én úgy látom, hogy ezek csúsznak. Azt köszönöm, hogy a korábbi esőzések miatti földcsúszamlások következtében egy helyen konkrétan egy jelentős helyreállítás megtörtént Eger-Bélapátfalva között az Almár völgynél, viszont a Szent-Domonkosi résznél megyehatárig ez még mindig nem történt meg, és több helyen pedig ideiglenes helyreállítás történt, Eger, Noszvaj, Bélapátfalva, Szilvásvárad közötti szakaszok között. Mikor lesz itt a végleges helyreállítás? Szeretném kérni államtitkár urat, hogy válaszoljon ezekre a kérdésekre. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Válaszadás.